Köszönöm szépen. Frakcióvezető úr felszólalását, és megadom a szót Kovács László külügyminiszter úrnak, aki a kormány nevében válaszolni kíván az elhangzottakra. Miniszter úr, öné a szó. Köszönöm szépen a szót, tisztelt elnök asszony, tisztelt ház, tisztelt frakcióvezető úr. Én, amikor frakcióvezető úr szólásra emelkedett, azt gondoltam, hogy egy 8 évtizeddel ezelőtti tragikus eseményről, Magyarország megcsonkításáról és ennek mai kezeléséről lesz szó. Arról, hogy 80 éve hordozza a magyar nemzet ezt a mély sebet, és arról, hogy 8 évtizede keressük a választ, hogyan éljünk egyet, hogyan éljünk együtt ezzel a keserű emlékkel. És ami talán még ennél is fontosabb, hogy hogyan éljünk együtt Trianon realitásaival. Én azt gondoltam, hogy frakcióvezető úr ezt nem napi politikai aktualitásokra fogja felhasználni, mert azt gondoltam, hogy ennek itt és most ma nincsen helye. Én szeretném is nem erre felhasználni, de van néhány dolog, amire sajnos kénytelen vagyok válaszolni, mert nem felel meg a valóságnak. Én semmiféle háttértárgyalást nem folytattam Péter Weisszel, a szlovák parlament külügyi bizottságának akkori elnökével, hanem pártközi kapcsolatokról tárgyaltunk, ezt ő is megerősítette egy interjújában, és én is megerősítettem, én azt gondoltam, hogy ez a dolog már lezajlott. Ő akkor lépett ki a pártjából, és szakított azzal éppen nacionalista politikája miatt. Én Péter Weisszel, ha beszéltem volna a kedvezménytörvényről, akkor csak is annak eredményes végrehajtásáról beszélhettem volna, de nem ez volt a mi találkozásunk témája. Medgyessy Péter kijelentését is előszeretettel ferdítik el. Ő azt mondta a választások éjszakáján is, és azóta is, hogy ő közjogi értelemben 10,5 millió magyar állampolgár, és a megfogalmazás nagyon fontos, magyar állampolgár miniszterelnöke, aki az alkotmány értelmében felelősséget érez és vállal a határainkon túlélő magyarokért is. Az, hogy hányadik pont egy kormányprogramban egy kérdés, az nem a fontosságát jelzi, kell egyfajta logikai sorrend, valamilyen logikai sorrend, mert nem lehet minden fontos kérdés egymás mellett az első pontban, mert akkor a programot széltébe kellene írni, és nem hosszában. És az, hogy mi itthonról bírálnánk határon túli magyar politikusokat, ez nem felel meg a valóságnak, frakcióvezető úr. A fordítottja inkább, hogy egyes határon túli magyar politikusok teljesen értelmetlen és a határon túli magyarságra nézve káros módon bíráltak egyes magyarországi pártokat, avatkoztak bele a magyarországi választási kampányba, és ezzel rossz szolgálatot tettek saját közösségüknek, amit egyébként ugyanannak a pártnak a hivatalos vezetői hangsúlyoztak is. Nos, nézzük akkor az emlékezést, mert azt hiszem, hogy ennek van itt a helye. Franz Vranitzky egy interjú kütetében mondta, és azt hiszem ez számunkra is tanulságos, hogy Ausztriának az egykori Habsburg birodalom széthullása után meg kellett tanulnia kicsinek lenni, és Ausztria ezt megtanulta, ezzel függ össze Ausztria sikere. Nekünk is meg kellett tanulni akkorának lenni, amekkorák vagyunk, hogy ez kicsi vagy közepes, ez most ebből a szempontból mellékes. És le kellett vonnunk azt a tanulságot, hogy gyarapítani nem az ország területét kell, mert az beláthatatlan következményekkel járna, hanem az ország értékeit, az ország teljesítményét kell gyarapítani. És az évforduló a tanulságok felidézésére is szolgál. Arra, hogy a nemzetiségek jogainak tiszteletben tartása elengedhetetlen az ország stabilitása és az ország nemzetközi kapcsolatrendszere szempontjából. És tanulság az is, hogy sérelmi politika helyett a mai realitások figyelembevételére kell helyezni a hangsúlyt, mert a mozgástér gondos felmérése, utolsó milliméterig történő kihasználása és lehetőség szerinti tágítása, ez alapvető nemzeti érdek. És a realitás az, tisztelt ház, amit valamennyien jól tudunk, és frakcióvezető úr is beszélt róla, hogy a magyar nemzet egyharmada a határainkon túlél, és az ő támogatásuk alkotmányos kötelessége minden magyar kormánynak azért, hogy identitásukat megőrizzék, hogy jogaik érvényesüljenek és szülőföldjükön boldoguljanak.
És ezt csak együtt, szomszédainkkal együtt tudjuk biztosítani, és realitás az is, hogy a nemzet újraegyesítésére békés módon egyetlen egy lehetőség kínálkozik, az európai integráció, és ezért érdekünk és a magyar külpolitikának alapvető céljai között kell szerepeljen a szomszédok európai integrációjának a támogatása. Ez Trianon legfőbb tanulsága. Köszönöm a figyelmet. Köszönöm szépen.